Förk, a minőség. Válasszon bátran! Szerelés és rögzítés technikában, autóiparban, fémiparban, építőiparban, világszínvonalú termékekkel állunk rendelkezésükre. Kézi szerszámok, műhely felszerelések. Ez mind a Förk vállalatcsoport kínálatában. Förk, a minőség. Egy 4 éves nem érdemel ugyanolyan figyelmet. Pedig kevesebbe kerül, mint gondolná. Olajcsere akár 9.990 forintért a Szerviznél Plusz programban. Részletek a résztvevő Opel márka szervizekben. Opel. Wir leben Autos. Szavatol Kft. Lakókocsi kereskedés. Használt rendszámos és rendszám nélküli lakókocsik nagy választékban. Eladás, vétel, bérbeadás, csere, alkatrészek. Minden, ami lakókocsival kapcsolatos. Igyon az egészségesebb jövőért. Karamalz. Természetes alapanyagokból készült alkoholmentes, maláta tartalmú üdítőital különlegesség. A Dino Sport híradó autós partnere a hivatalos Hyundai 60 márka kereskedés és szerviz, mert a hírekkel tartani kell a lépést. Sportosat. Híradónk vendégei Fodor Krisztián, rally versenyrendező, valamint Adamcsek István rally menedzser. Szervusztok! Üdvözlöm benneteket! Most nem pilóták vannak itt. Persze ez sem igaz, mert jól tudom, azért mind a ketten be is ültök a rally autóba, még mai napig is, igaz ez? Igen, hát hébe-hóba, hol pilóta szerepben, hol navigátor szerepben, mindig éppen ami sikerül, egyre kevesebbet sajnos, illetve hát ezelőtt is csak ilyen amatőr szinten. Versenyrendező beülhet olyan versenyautóba, amit ő rendezett? Vagy oda nem lehet, ott nem lehet, ott csak... Hát ez egy nagyon jó kérdés, volt már rá precedens, de igazából nem a versenyzéssel foglalkoznék akkor sem, ha beülnék a saját versenyemen egy autóba. Megvalósítani meg többiek tudnánk. Többiek lehet, hogy szóvá tennék? Nem hiszem. Hát meg a sportetikett szerintem az diktálná, hogy csak előfutni mennénk, vagy záróautónak, tehát semmiképpen nem mezőnyben. És menedzser úr? Én szívesen ülök a mai nap is bent. Jó emlékekkel persze. Pilóta vagy navigátor? Én csak navigátor. Valamikor voltam a 70-es évek végén, 80-as évek elején egy zsigulival, egy akkori ennes zsigulinak nevezték. Két neves ember rakta össze, akkor még nem volt ilyen, hogy túra, meg rali egy, rali kettő. Hát akkor még volt verseny, másképp hívtuk. Akkor még csak a rali volt. A rali volt, így van. És ugye akkor már éledeztek ezek a zsigulik, és akkor egyszer volt egy balesetem. Onnantól fogva én nem ültem vissza bal oldalra. Jobb oldalon, bárki mellé beülök. Érdekes. Meg is tettem, ugye az elmúlt időszakban. Kipróbáltam már a Ladát, egy Lada VFT-e, Szolyka Mikivel. Ugye ő sajnos most már nem aktív versenyzője a Rally 1-nek, mert nagyon visszavonult család lesz, meg hasonlók, de milyen Martint, hogy nevezzem. Igen. Vagy Tóri Tomi van egy Salgó Tarjáni prológon, hát ez egy élmény, ugye? Tamás egyébként is a élmények közé tartozik az embereknek. Hány éve vagy a Rallyba benne? Hát aki igazából visszahozott ebbe a Rally sportba, azt kimondhatom a nevét, mert szerintem ez közismert ember, jó emberek. Ő a Rubócki Attila és a Pető István, azaz a Tyutyú meg a Rubó. Ők a mai nap is versenyeznek 9-essel, és az Attila az nagyon jó barátom a Rubó, és így visszacsalogatott, mert voltak olyan kapcsolataim, amik segítették a sportnak az erőjét, és így visszaálltam. És ez a mai nap is így van. Ugye? Itt épp egy Lada ment be a zárokba. Igen, igen. Ez a Ceredi az elmúlt időszakban szerintem Krisztiánnak a legjobb esett és rendezvénye. Na, ez volt? Ez itt a saját autónk egyébként most, ami most megy. Ezt a Rubónak az öccse, a János Ákos vezeti.
féltestvérek, de két nem normális gyereknek szoktam őket hívni. István, egy menedzser mit csinál, mi a feladata? Hát, mint ahogy néztük most itt a belsőket, külsőket, tehát igazából a maga a reklám, hadjárat, Krisztiánnak besegíteni, hogy még véletlen se legyen valaki, aki úgynevezett sumálkorba belép a közegünkben, mert az én őnek akkor jól veszem ki, akkor Krisztián a szakmai rész, így és van. Akkor te meg a hozzávaló tőkét próbálod elővarázsolni? Mondjuk így, hogy ez olyan részlegesen mondjuk Krisztián, ki inkább. Nagyjából ez így néz ki, igen, én a szakmai része inkább. Tehát a verseny rendezése, lebonyolítása, amíg tényleg átózéig, és utána a kapuk bezárásáig. Honnan jött ez a rutin, hogy ezt így meg tudod csinálni? Igazából ez egy nagyon érdekes dolog, mert ilyen amatőr szinten elkezdtünk versenyezgetni, mindig egy ilyen BMW-vel. Melyik kategóriában, vagy csak? Amatőr szinten. Nekem szívügyem például nem saját versenyem, a Szilveszter Rally, egy nagyon kedves barátom, a Füredi András rendezi. Őt, ezt a versenyt én egy évben sem hagyom ki, vagy navigátor, vagy pilóta, vagy hát volt sajnos vagy, volt olyan, hogy nézőként, de mindenképpen ott vagyok. Ez volt életem második versenye, illetve nekem a Ceredi Rally Sprint volt életem első versenye, ahol indultam, egy ilyen 4,5 kilométeren. BMW-vel, nekem szívügyem a BMW, tehát most már ötödik BMW-met építettem meg. És igazából onnan jött a, igen, ő az ötödik, onnan jött a versenyrendezés, ugyanis ahol mi lakunk, ahol élünk, ott nem igen voltak versenyek. El kellett utaznunk ilyen 100-130 kilométereket, és ebből jött az ötlet, hogy csináljunk versenyeket. Én még akkori társammal elkezdtünk egy ilyen földbe vágy pályán, egy ilyen kis dombtetőn, ilyen 2 kilométeres szakaszon. De gondolom, akárki nem rendezhet versenyt, tehát azt kellett gondolom engedély meg, stb. Hát akkor 2008-ban, amikor én ezt elkezdtem, akkor igazából a bejelentési kötelezettségeken kívül magánterületen igazából nem volt semmi akadálya annak, hogy bárki versenyt rendezhessen, de hát már akkor is igazából nagy hangsúlyt fektettünk a biztonságra, tehát lekopogom, de soha sehol egy versenyünkön sem volt személyi sérüléssel járó baleset. Hány versenyt rendeztél eddig? Hú, hát szerintem ilyen 70 körül járunk. Akkor már nem is számolod. Nem. Melyik volt a legrangosabb? A legrangosabb verseny az a tavalyi Vác Rally, de nem a legjobban sikerült verseny. A Vác Rally az a első vagy másosztály? Vagy a... Ez egy rally túra verseny volt. Tavalyi évben. 167 indulónk volt, tavaly a legnépesebb verseny volt az országban. Rally túra és rally sprint versenyeket rendezel általában? Igen, ezt a kettőt. Tavaly léptem be a rally túra rendezők táborába. Tavaly megrendeztem ezt a második Vác rallyt, ami az előző évben SRT-s rendezvényként a sprinteseknek is ilyen meghívásos verseny volt. Következő évben már kinőtte magát egy rally túra verseny, és illetve hát ebben az évben még most tárgyalások folynak róla, hogy másodosztályos historik is indulna rajta OB-s. Melyik lehet könnyebb eladni, a rally sprintet vagy a rally túrát? Vagy ez nem ez dönt? Nem. Én azt hiszem, hogy nézők szempontjából nézem, nagyon rosszul fog esni sok embernek, és biztos most szíván fognak ezért szúrni engem, de a rally sprintekre, tehát ezekre az amatőr rally versenyekre, igen, illetve a túra versenyekre valahogy most a nézők jobban jönnek. Tehát a ifjú titánok, ugye azt kell, hogy mondjam, és az öreg csókák, ahogy ők nevezik magukat, jobban eljönnek ilyen versenyekre. Most egy kicsit lehet, mert pezsgőbb most a hangulatot, mint a rallyban? Tehát nem tudom, ugye mennyire emlékszik, de voltak annak idején a Salgó rallyk. Hát igen, ez akkora feelingje volt a dolognak, Vilma pusztán, a pusztán ment a verseny, igen, sátrazás. Na most ez jön vissza. Tehát egy ilyen nosztalgia versenyeknek tűnik a rally túra is, illetve ez a sertés, tehát a sprint versenyek mennyi is. Mennyi induló van összesen egy ilyen verseny? Most a legutóbbi sprint versenyem az ilyen, hát a rally szakák vezetőnk azt mondta, hogy hallom, jól sikerült a giga sprintetek, itt 142 indulónk volt Szereden.
Átlag egyébként az inkább egy ilyen 60-70 autó. Ez most de egy ilyen... most a rally egy annak is örülne, annak a 60-70 autónak. Nem nyilatkozom a témában. Sajnos ott vannak problémák, reméljük, hogy megoldódik, mert az autósportnak mindenképpen az lenne a jó, hogyha ez van az autósportnak olyan szegmensei, ahol hál' Istennek megmaradtak a versenyzők. És akkor a nézők is jönnek? Hú, igen. Mert a rallisok most panaszkodnak, hogy néző sincs. Hát én azt mondom, mert bocsánat, hogy belevágok, de például most azért meg kell említenünk a mostani rendezvényt, a Veszprém rallit, ahol ugye Lakatos Robi azt mondta, hogy Rally 2, Rally 1, Rally 2 is, jöjjenek az amatőrök. És ez egy nagyon jó dolog. Miért? Mit tudnak az amatőrök? Hát ugye azon a részen, akik vannak amatőrök, azok feldobják a versenyt. Nagyon egyszerű dolog, mert például van egy olyan srác, akinek van X forintja, és van egy ladája. Ma még mindig a lada az a sík, ami élvezettel megy a pályákon, és mondjuk a bejátszásokból is kitűnik, hogy csápolják a kölykök. Uh-huh. Tehát ez egy olyan verseny, és olyan autókkal, ami jobban megfogja a gyerekeket, mint mondjuk egy Evo 9-es, hogy és nincs tovább. Uh-huh. Tehát eltűnt. Egy ladánál meg hallja az ember, hogy pöfög, zakatol, csörög, egy hatalmas csattanást, tudják, hogy beszorult. Krisztián, neked ugye van csapatod, ha jól tudom. Igen, de még hogyha megengeded az előzőre visszaszólnék. Tehát Cered ez nagyon jó példa volt erre, hiszen szombati napon végigurultunk későn, már ilyen kora este végigurultunk a pályán, és tábortüzek, sátrazások, büfék kitelepülve. Tehát már este olyan rally hangulat volt, hogy hihetetlen, és reggel pedig, ahogy ugye megtelt a szervizpark, ami körülbelül egy olyan 10 hektáron terült el, az olyan hihetetlen, tehát akárhova nézett az ember. Autók, mindenki jól érezte magát. A mezőnynek 142 autóban durván 70 lada volt. Uh-huh. Volt VRC-nk, amit nem mondhat el magáról most sajnos az első osztály sem. Igen. Nagyon hiányoznak ezek az autók, ezért nem mennek ki véleményem szerint a nézők a versenyekre. VRC-vel azon látványosan lehetett közlekedni, és ugye ezt szerették, hogy a nézők azt a látványos vezetési stílust, amit a VRC-vel lehetett megvalósítani. Most akkor a ladák, azok valósítják meg? Igen. Próbálják legalábbis valamit visszaadni abból a feelingből? A ladák meg a BMW-k, igen. Most már BMW is egyre felkapottabb lett, hiszen alapból egy olyan teljesítménnyel rendelkezik, amit nem biztos, hogy kell agyon. És a hátsó kerék meghajtása az ebből a szempontból ez jobb? Tehát így jobban lehet látni, és abban lehet menni. Mindenképpen. Hát, ezért. Hát vagy négy kerék hajtás. Na, csak arra akartam utalni, hogy van csapatod. Igen. Abban van lada? Van. Van, több is. Több is van. Hál' Istennek van csapatunk, népes is, úgyhogy... Mennyire népes? Hát egy olyan 12-13 autóról beszélünk. És hány pilótád van, ami úgy hozzá tartozik? Ennyi. Ennyi? Hány autó mindegyikhez jár egy pilóta? Azt tegyük hozzá, hogy ezek a srácok, ezek ő is a mi pilótánk, aki most vagy a versenyen. Orbán Trudi féle autós. Tehát ő apa, fia is versenyzik egyébként. Uh-huh. Igen. És tehát úgy van, hogy amik, tehát van nálunk egy olyan csapatszellem és egy olyan feeling, hogy nemrégiben, ma múlt egy szombaton volt egy születésnap, és itt ülök most pont benne, itt a Tori Tomi megy most pont. Ezt csak úgy hirtelen beszúrtam, és összeverődött a csapat tagjai, de igazából ugye nem úgy, hogy meghívtuk, hanem el lett egy születésnapi. Vannak Krisztián feleségének, és Aggotaljánból feljöttek a srácok. Igen, 11 órakor. Mert... Családostól, kismamástól. Igen. Tehát ilyen csapatot kell elképzelni, és azért van ez a csapat még mindig úgy éledezőben, és azért van ez az SRT és ez a Rally Sprint is, mert ilyen emberekkel van tele. Tehát nem széthúzzák a brigádot, hanem úgy összefogják, tehát nem irigykedően mondják, most a Zsigulin mit lehet irigykedni? Én irigykedem. Komolyan igen, mondom. Most például de... a következő Rally Sprint, a bajnokságunk következő futama, ez július 21-22, Bazmegyei Rally Sprint ugyan, de a mi bajnokságunkban is az 5. fordulót jelenti. Most lemegyünk tulajdonképpen, de az azt jelenti, hogy lemegyünk, versenyt nézünk, jól érezzünk magunkat, de ez úgy néz ki, hogy 30 főre foglaltam zárást. Tehát a csapat is jön. Igen. Hol ez Borsod megyében, melyik? Ez sáta-sáta szakasz. Borsodból Tahóz érintésével. És akkor ez 5
Ez lesz a ötödik OB. Ez lesz a, és itt is meg lesz a hat? Vagy már hogy van nektek ebben az évben? Négy kört mennek. A mi bajnokságunk az 8 fordulóból áll. Ez az ötödik forduló. Akkor ez egy amatőr rally kupa, tehát egy MNS regisztrált verseny. Amatőr rally kupának a, hát nem tudom, hanyadik forduló, de azt hiszem négyen csinálunk ilyen amatőr rally kupát. Versenyzőt hogy szerepelnek ebben? A sprintben? Sprintben? Hát a ladások azok jól, tehát kimagaslóan jól. A többiek is inkább a felső középmezőnyben, illetve van egy párosom, aki a egyesület autóját bérlők, pedig előfutnak állandóan, tehát náluk inkább a látvány és a látványi a főszerep, meg hogy jól érezzék magukat, velük rendszeresen megy. Ki a húzó név, ha ki lehet emelni valakit a csapatodból? Én nem emelnék ki senkit. Hát azért van egy-kettő, de itt a húzó név a csapatban ugye az a Gyufa. A Krisztiánnak úgy a Bece neve, a Gyufa, és ugye ez már magától hozza ki, hogy kihúzzuk. Tehát igazából ugye ebben a versenyben, ebben a rallisportban sok ellenség van. De én azért is vagyok vele, hogy hadd kapjam én a pofont, aztán kapja ő is. De azért hozzá kell tenni, hogy nem csak a rallisport van neki, ami miatt ugye azért csak össze dolgozunk, hanem ő neki van egy hobbi szintű, még egy hobbi, de ez picit szerintem már több, mint hobbi, ahol a szülő faluja van, ez Vászlóan durva 10-12 kilométer, ez egy Korz nevezet, és a fotball csapat az, aki ugye most a Krisztiánnak ez egy ilyen, nem is tudom minek nevezzem. Ha nem lesz elegendő játékosod, akkor majd egy-két pilótát viszel oda pályára, és akkor meg lesz a 11 fő legalább. Hát eléggé szívügyemnek érzem azt, én is futballoztam ott egy 8 évet, aztán elég el van hanyagolva ott az egyesület, aztán most egy jó hónappal ezelőtt kezeim közé kaptam, megválasztottak oda, mint egyesület elnökét, aztán neki láttam. Jó ez neked, is. Mint rally versenyrendező, kellett ez még neked mellé? Egy futball is? Hát őszintén nem. Ez annyira kellett szerintem, szoktam nem kellett, mondani. De... Otthon mit szólnak ehhez? Nem érezném jól magamat, ha nem csinálnak. Tehát, hogyha azt, azt mondod, volna, hogy nem érezed jól magad, otthon kell maradnod. Nem, jól érzem magam otthon. Szeretem a családomat, ezzel semmi baj nincsen. Csak hogy állandóan menned kell, mert ugye igen. Hol rally túra, hol sprint verseny igen. Van, tehát folyamatosan menni kell. És majd akkor jönnek a bajnoki mérkőzések, azok is hétvégén vannak. Hál' Istennek nem vagyok egyedül, sikerült olyan embereket magam mellé állítani ott, akik, hogyha én nem vagyok jelen, mert más elfoglaltságom van, akkor ők abszolút átolzéig le tudják zongorázni az egész hétvégét. Úgyhogy nekem ott nincs minden hétvégés elfoglaltságom. Én a rallit azt továbbra is az a sportág a rally. És továbbra is akkor marad csak a rally túra és a rally sprint versenyek rendezésénél, szervezésénél, vagy később majd még feljebb akarsz lépni? Hát, mint említettem, az előbb Botka úrral beszéltünk, illetve találkozunk jövő héten is. Ő a rally szakág vezetője. Igen, ő a rally szakág vezetője. Lehetséges, hogy az R2, illetve a Historic jönne erre a Vác rallira, tehát ugye akkor már ez országos bajnoki futama lesz a Historic bajnokságnak, illetve akkor ez lenne a rally 2-nek. Legnagyobb kihívás számodra, mint versenyrendező? Hát idén igen. Hát meg nívóság. És gondolkodsz ezen? Ezen már hát én nem gondolkodok, én szeretném megcsinálni. Én nem szoktam gondolkodni, én nem futamodom meg a kihívások elől, én általában beleállok. Nem baj, majd Adám csak Istvánnak, majd főhet a feje, hogy hogy vagy. Én szerintem... Te bólint, azt mondja meg majd ott. Nem, én dolgozok. Én nem szeretek. Én csak sétálni is mutogatni szoktam magam, de valóban így van. Tehát azért a Historic ma Magyarországon, ugye sok barátom van benned, többek között a Varga Roliék, ugye, a két Varga testvér, de az öregről ne beszéljünk a Varga papár, ugye, mert valamikor ő is nagy versenyző volt, és hát azért még van sok olyan ember, mint a Somogyi is, az öreg Somogyi, mint te, hogy én is, ugye öreg. Nem tudom, Lejtolt Karcsi esetleg, hogy vissza be tud-e szállni a Historicba. Ők is ott voltak, illetve Vézman Feri bácsit is kérdezik. Igen, de hát önnála ugye gondok vannak. Én most is azt mondtam neki Cereden, hogy Titi, te sokkal jobban mész, mint valamikor a Rally 1-be ment, mint a magyar bajnokságba. Szűkítőnél puffog,
És meg igazából azért azt tegyük hozzá, hogy nagyon sokat számít, hogy ott van. Például voltak olyan versenyünk, ahol gyerekeket is autóztattunk, és ő volt az első, aki azt mondta, hogy Krisztián, én ott vagyok neked. Igen. Tehát így is kell azért ezt a SRT sprinteket nézni, hogy, hogy nem csak azt adjuk, hogy hú, most versenyzünk, igen, mert sokan azt mondják, hogy ne viccelj már, ez nem igaz. Nagyon sokszor van olyan, hogy például Krisztián egy iskolába, ahol megy a verseny, eleje indul, ott csinált egy olyat, hogy gyermekrajzpályázatot kiírtak, gyerekek rajzoltak, és utána el lett bírálva, a versenyzők bírálták el, mert ott volt az adminisztratív, vagy a versenyzők elbírálták, melyik az a 3-4 kép, ami tökély, és azok a gyerekek beülhettek a versenyautóba, ami szerintem mai ésszel felfogva, nekem is nagyon nagy feelingje volt, hát főleg most ezeknek a srácoknak, meg Joyce-éknak, és beülhettek az autóba. Tehát így kell nézni a versenyeket, tehát nem mindig az, hogy most hogy csinálom, mit csinálok. Mindig próbáltok esetleg valami újat kitalálni? Pontosan. Nagyon-nagyon fontosnak érzem azt, hogy a rally sportot magát, annak ellenére, hogy most elég mély ponton van, minél jobban próbáljuk népszerűsíteni. Tehát én a legutolsó faluban lévő falunapot is kihasználom arra, hogyha lehet, ki lehet vinni 2 vagy 3 versenyautót, akkor kiviszem, és ott ülünk velem benne egész nap, és megmutatjuk a gyerekeknek, beindítjuk, beülhetnek, stb. Csak azért, hogy népszerűsítsük ezt a dolgot. Igen, volt ilyen is, amit Pista bácsi mondta, hogy csináltunk ilyen rajzpályázatot, az egy másik egyesülettel egyébként karonfogva, és akkor különböző nyeremények voltak, a fődíja az volt, hogy megautóztattuk őket, de nyilván szabályzott keretek között természetesen. Úgyhogy füligért mindenkinek a szája, nagyon tetszett mindenkinek. Én ezeket mindig megragadom, ezeket a lehetőségeket, hogyha módomban áll, hogy népszerűsítsen mindenképp. Itt tartunk népszerűsítés. Ugye rally versenyzők, vagy imádjátok a rallyt, de gondolom nem mentek ki most hétvégén, péntek szombat Veszprémben lesz a következő rally OB futam. Vagy kimentek, elmentek? Hát most család, mennyire hadd mondjam én, mert ugye elmegyünk. Tehát mindketten ilyen fanatikus őrültnek mondjuk magunkat, főleg ha beülhet az ember egy kicsit is, azért azt hozzá kell tenni, hogy azért egy rally, egy OB bajnokságban feelingje van. És ugye mi, nekünk sok olyan barátunk megy ott, akik nálunk tesztelnek például. Most nem mondjuk ki a neveket, sőt, jönnek a sprintekre is, mert meghívjuk, hogy legyen nem színvonala, hanem egy kicsit olyan emelkedett hangulata a versenynek, de leszoktunk menni. Most az hétvége család lesz. Nem család? Család lesz, meg fotballpályaépítés. Nekem úgy lesz család, hogy a fiam kijön a labdájával, és a fotballpálya építése, renoválása közben, majd a focizok, tehát nekem ez lesz. De jövő hét vége az szombat reggeltől vasárnap estig ralliról fog szólni, megyünk erre a sátasátai bazos rendezvényre, úgyhogy mi ott leszünk. Ez a sprint verseny. Igen. Mennyire kiélezett most ott a harc például a sprinteseknél? Hát, vagy megvan, van egy-két tuti jó pilóta, és akkor ők kettő között folyik a harc, vagy állandóan mindig más nyeri? Hát nálunk most, hogyha egy picit visszakanyarodhatok az előzőhöz, a Ceredi Rally Sprint versenyünk az a Baz megyei és az SRT Rally Sprint bajnokság olyan szinten közös futama volt, hogy mind a két bajnokság résztvevői számára a saját bajnokságuk 4. fordulója volt. Én rendeztem, most ugyanez lesz, 5. forduló, csak Üveges Gábor rendezi a Baz Rally Sprintnek. És én azt vettem észre, hogy a versenyzőink nagyon jó néven vették, illetve a bazosok is, hogy egyrészt közeledünk egymáshoz, másrészt pedig nem ugyanazokkal az arcokkal kell versenyezni, hanem van egyfajta vérfrissítés, és sokkal kiélezettebb a küzdelem, és a csoportokban is nagyobb harc megy az elsőségért. Tehát én azt gondolom, hogy mindenképpen jó volt, nem tudnék így kiemelni. Nálunk most a tavalyi bajnokságunknak az abszolút bajnoka nyerte ezt a 142 autó közül, ő volt a legjobb, a Köbölferiék, de nagyon ügyesek voltak a többiek is. Tehát bárki
bárki labdába tud rúgni. Tehát az éppen adott napnak a hangulata, vagy mennyire készült fel, vagy az autója mennyire működik. Ez a következő feladat, amire most dolgoztok, készültök? Hát igazából erre most mi csak úgy készülünk, hogy jól érzezzük magunkat, a családot. Akkor mi a zárás ki? Mi a következő nagyobb dobásotok? Vácra. A Vácra lesz. Mikor lesz? Szeptember 30. Szeptember 30. Elég az idő? Idő az sose elég. Én azt szoktam mondani, hogy egy hét neki elég. Uh-huh. Általában előtte egy hónappal elindul, akkor ilyen fennforgások vannak, ugye két telefon, négy telefon, hat telefon, egész nap csörög a telefon, és akkor mi még azért hozzá kell tennem, hogy ha tetszik, ha nem, szeptember második hetében szeretnénk elmenni egy hétre a Vácrali előtt, hogy az agy kimenjen, uh-huh. és egy csont frissüléssel indítsa el a Vácralit, mert ha a hisztorik is jön, az egy óriási felelősség lesz. Tehát szervezés szempontjából, amit már ugye most is szervez, uh-huh. Krisztián, nem is kis munka lesz benne, nagyon sokan múlik azon, hogy kapunk-e majd segítséget, nagyon bízunk, hogy azért valonnét, onnét, föntről is kapunk segítséget, de ha nem kapunk, általában azért ugye ez nehezebben működik, legalábbis szóban működik, anyagiakban nem kérünk, de valahogy ugye a pályabérlések, a zöld területek, tehát ezek nagyon sok problémát igen. tudnak okozni, és arra már bekészültünk. Na hát akkor jó készülőd és jó munkát kívánok nektek. Köszönöm szépen, hogy voltatok. További sportosat. A Dinosport híradót támogatja a Nemzeti Sport. A gyógyulásnak számtalan útja van.